Sziasztok, köszöntök mindenkit, Trenka Martin vagyok, és ebben a videóban a mögöttem látható Skodát fogom nektek bemutatni. Ez az autó teljesen saját tervezés, saját építés, minden egyes alkatrésze itthon készült neki, mindent én csináltam, a lakatos munkától a heggesztés, fémmegmunkálás, esztergálás, festés, motorfelújítás, villamos hálózat képítés, tehát mindent. Csupán néhány egyedi alkatrésze van, ami gyártatásra került, ilyenek például a lézervágott elemek, a vastagabb lemezek darabolása vagy élhajlítása. Az autó teljes építési ideje 3 év, 1 hónap és 17 nap volt. Ez alatt körülbelül 1200 munkaórát fektettem bele. Az Alváza 80-as i-acélgerendából készült. A tervezésnél fontos szempont volt, hogy ez ellenálljon mindenféle ütközésnek, fákkal, kövekkel, ne vegye fel a talaj formáját, hanem mindig masszív és egységes maradjon. Ezért az Alvázban több mint 50 méternyi i-acélgerenda került beépítésre. Egyenetlen talajon haladva az Alváz csavarodása nagyon minimális, kapott egy teljes burkolást körben, egy csónaktestet. Az alján 1,5 mm vastag lemez van, burkolatként, az oldalán 2 mm-es, itt a hátsó részén ez egy 3 mm vastag lemez, és a legvastagabb része a front lemeze, ami 4 mm-es, kellően masszív. A burkolatok nagy része le is felszerelhető a könnyebb szervizelhetőség miatt. A csónaktest kialakításának köszönhetően a víz csak nagyon kis helyen tud belejutni. Bár nem volt szempont a tervezésnél, hogy teljesen vízálló legyen és kétéltű, nem is lett az, de a fröccsenő víznek ellenáll, ilyen 80 cm mély vízen simán átmegy. A járművön összesen 12 darab lengőkar található. Ezek mindegyike külön, egymástól függetlenül mozog, ezáltal igazodik az aktuális terepviszonyokhoz. A rugózása a gyári Skoda rugók felhasználásával és beépítésével került kialakításra, ez mindegyike egymástól függetlenül mozog. A lengéscsillapító szintén gyári Skoda, ebből 2 elől és 2 hátul található, illetve a másik oldalt szintén ugyanígy. A futógörgők szintén Skoda felhasználásával készültek el, kapott egy fémbevonatot és egy gumírozott réteget, ami csökkenti a zajkibocsátást. A motorja egy 2500 köbcentis Ford sima szívó dízel motor, ami 69 lóerő leadására képes, ez bőven elég, hogy elvigye ezt a kasznit és ezt a járművet. A motortérből beépítésre került továbbá a Fordnak a gyári hűtője, ez megkapta a Skodának a hűtőventilátorait, 2 darabot, ez bőven elégséges, még a nyári melegben is, hogy lehűtse és visszahűtse a motort. Kapott még egy nagyobb 100 Ah akkumulátort, ez elegendő energiát biztosít arra is, hogy hosszabb ideig is használjam a csőrlőt. A járműbe beépítésre került egy UAZ-ból származó terepváltó is, ez kellően erős és megbízható, elviseli a ránehezedő nyomatékot. Sokakban felmerülhet a kérdés, hogy minek ebbe az autóba terepváltó, mikor nem kell összkereket kapcsolni, nem is ezért lett beépítve, csupán azért, hogy felező legyen benne, tehát van benne egy kapcsolható felezőváltó. A felezőváltónak a karja a gyári Skoda váltó helyére lett kialakítva. A belső tér kialakításánál fontos szempont volt, hogy megtartsam a gyári Skoda feelinget, tehát a lehető legkisebb módosításokat végezzem el ideben. A legszembetűnőbb dolog, ami hiányzik innen, az a kormánykerék, helyére botkormány került. Többi más elem igazából gyári Skoda. Annyi, hogy a tűzfalat kellett bejebb hozni, a motor csak így fért bele, de a gyári fűtőtestet is sikerült megtartani, ezáltal alig észrevehető a különbség. A tetők kapott egy vadonatúj barna kárpitot, az üléshúzatok műbőrből vannak. Ez a Skoda gyárilag egy farmotoros autó volt, tehát a motorja hátul helyezkedett el. Itt ennek a helyén került kialakításra a csomagtartó. Tartozékként megtalálható benne 2 darab porraloltó, ebből 1 darab itt a csomagtartóban, 1 pedig a hátsó ülés mögött helyezkedik el. Van még benne 1 pár vontatókötél, 1 pár bikakábel, illetve 1 darab fordítócsiga, ami a csőrlőzéshez kell. Ennek a segítségével a csőrlő vonóereje a duplájára növelhető. A kormánykerék helyett 2 darab botkormány került az autóba, ezzel tudom irányítani a jobbra-balra kanyarodást. Pedál ugyanúgy néz ki, mint egy hagyományos személyautóban, egy kuplung, egy fék és egy gázpedál. Itt kapott helyett még egy testkapcsoló, egy áramtalanító kapcsoló, egy ízítás gomb, a lámpa kapcsoló az maradt a helyén, tehát az ugyanúgy funkcionál, illetve még a sebességmérő műszer helyére egy gyári fordulatszámmérő került beépítésre, de a műszerfalnál is törekedtem arra, hogy egy gyári Skoda maradjon. Illetve kapott még 2 darab kiegészítő műszert, egy feszültségmérőt, egy töltés ellenőrző lámpát, illetve egy üzemóra számlálót, tehát ez alapján tudom megítélni, hogy mikor kell olajat és egyéb dolgokat cserélni benne. Illetve még ami egy szembetűnő dolog, az itt látható kapcsolótábla. Mivel itt nincs kormánykapcsoló, valahogy meg kellett oldanom a különböző fogyasztóknak a kapcsolását. Az első 2 kapcsoló ez a motor hűtőventilátorát kapcsolja, külön az 1-est, külön a 2-est. A harmadik kapcsoló, ez a tetején látható fényhidat kapcsolja fel, ez egy 80 watt teljesítményű, 12 voltos, borzasztó nagyot világít a sötétbe, tehát ez teljesen jó. A következő kapcsoló az a gyári fényszórónak a kapcsolója, majd van egy hátrafele, egy tolatólámpa kapcsoló, ami szintén ledes, ez csak egy 12 wattos, de ez is borzasztó hatalmas területet bevilágít hátrafele.
hátrafele, az utolsó pedig a belső tér megvilágítása. Van 2 darab nyomógomb, az első a duda, a második az ablakmosó fúvóka. Beépítésre került az index is, és végül az ablaktörlő kapcsoló 2 állással, egy gyors és egy lassú. A hátsó hídja egy Ford Explorerből származik, ez egy 4000 köbcentis amerikai autóban volt beépítve. Azért is esett a választás erre a hídra, mert egyrészt hátul tárcsafékes, sokkal jobb a hűtése, másrészt pedig kellően erős, masszív, elviseli a ránehezedő terheléseket. A híd teljes külső és belső felújítás után lett beépítve, illetve oldalanként dupla féknyereggel lett ellátva, így kellő fékhatást biztosít a jármű fordulásához. A láncfeszítőkerék a futógörgőhöz hasonlóan szintén gumírozott, ezt a kereket a hidraulika munkahengerek tartják a helyén, azonban ezek a munkahengerek csak az előre-hátra való mozgást biztosítják neki. A feszítés rugóval és állítócsavarral lehetséges. A rugós feszítés azért kellett, hogy az esetleges terhelésből adódó lánclazulást korrigálja, ezért mindig feszesen tartja. A rugót egy állítócsavarral lehet megfeszíteni. Köszönöm a szüleimnek és a testvéreimnek, hogy segítettek nekem a kiegészítő műveletekben, az anyagok mozgatásában. Sokszor volt, hogy mire hazaértem a munkából, már be volt fűzve a műhelybe. Ez óriási segítség volt, nem vett el az időt az autóról, arra tudtam fókuszálni. Köszönöm a nagymamámnak, aki a kárpitos munkában segített nekem. Tamás barátomnak köszönöm a segítségét, ő biztosította számomra a hiányzó gépeket, segített nekem az egyedi alkatrészek legyártásában, beszerezte a szükséges dolgokat. Köszönöm az autóról a digitális terveket, Zoltán barátomnak is, és műszerész tudásával hozzájárult az autó sikerességéhez. Ha tetszett az autó és a videó, nyomjatok egy lájkot és osszátok meg!